Na, pakkot kaptunk. Motoralkatresz.eu. CR250. Ez megy a váltóba. Ez lesz a két üzemolaja. BR9EG. Ez meg a gyertyája. Na jó. 8,5 deci olaj kell bele. Benne az olaj. Megnézzük a szintjelzőt. De jó hosszú, hogy bazd meg. Sehol semmi. Egyenesen áll a motor. Többen még teszünk. Na, még öntöttünk bele. Hát én beszarok. Jó. Egyelőre ennyi. Na, 30-asra bekevertük. Hova is tegyem le ezt a kamerát, hogy... Na, lássuk. Szivasló fék, már szivárog valami. A faszomnál.
fel. benzinszint szerintem.
Na, karbival kell még foglalkozzak.